Komárom-Esztergom megye területén jelentős számú német ajkú közösség él, Hartmann Miklós a Széna illata című könyve is egy olyan család történetét dolgozza fel, akik a betelepítés idején érkeztek Magyarországra, azon belül is Tata környékére. Kecskéd, Szágszent, Tata, Komárom nevei újra és újra előkerülnek ebben a könyvben, hiszen ez a család, mikor megérkezik a 18. századi betelepítés idején Magyarországra, akkor ez a könyv gyakorlatilag az ő helykeresésüket, az ő történetüket igyekszik bemutatni. Egy kicsit olyan, mintha egy ilyen szekrény ajtóba karcolt családi memorandum lenne, hogy ezek a rövid információk, hogy mikor született, ki mikor született, és milyen események voltak az adott évben, azok feltöltődnének tartalommal és élményekkel, és egy kicsit erről szól ez a könyv, hogy hogyan történhetett egy családnak a története, úgyhogy jelentős és fontos kutatás áll neki a hátterében. A most bemutatott kötet azért egyedülálló, mert a témában gyakrabban születnek a történelmi oldalt feldolgozó alkotások, az viszont ritka, hogy valaki regényes formában több történelmi időszakot felülelően örökítse meg családja történetét. Az indítatás az már a gyerekkori élmények összesűrűsödése. Itt éltem a közelben, Tatára még iskolába is jártam. Aztán elkerültem innen Zalába, és mindig foglalkoztatott ez a dolog. Amikor katonáskodtam, és a Fertő környékén láttam a német nemzetiségiek házait, a háború előtti állapotukban még ott álltak, láttam azt a rendkívül fegyelmezett, feszes életmódot, ami jellemezte ezeket a településeket. Ugyanakkor volt egy közvetlen, rövidebb oka is. A lányom nagy nosztalgiát érzett az iránt, hogy gyerekkorában a nagymamánál falun töltötte a nyarakat, és biztatott, hogy írjak arról az időszakról. Amikor a feleségem elolvasta az első 50-60 oldalt, ő biztatott, hogy adjuk ki. A szerző törekedett arra, hogy az adott korban megjelenő személyek ne csak nevük, születésük és haláluk dátuma szerint legyenek valósághűek, de a kor nehézségeit, az emberek lelki világát is a sorok közé csempészte. Bár arra számít, könyve iránt inkább az idősebb korosztály érdeklődik majd, fiataloknak is ajánlja, akik szeretnék jobban megismerni eleik történetét.